Újra. Mindegy. Na, sziasztok, Santi, Mago 28, és ebben a videóban itt van velem Gabi. Halló. Na, így most már jó. Melyik pontra menjünk? C. Tuti négyesek vannak ellenünk, basszus, ott a izé. Nézd meg az atombomba, az ott azért. Tudom. Amúgy az, hogy az atombomba az a túl 4 az 5-ös van. Ezt úgy ki lehet fejleszteni. Csak ugye azzal nem atomot dobsz, hanem bombákat. Nem akkor vagy. Ja, ott vagy hátul. Most spamoltam. Melyik pontra menjünk akkor? C. Oké. Én már le is kanyargok itten. Mennyivel megy ez a tank, hallod, az egyik, hallod, úgy megy. Nem, ebben a videóban lesz jó meccs, mert ugye rengeteg szar meccs van. Hát ez nem tudom milyen lesz, mert most ez 100% hogy Tiger 2 tuti lesz itt ellenünk. Hát az biztos, főleg, hogy atombomból tud. Az akkor 4-es, mert ugye atomot 4-es számtól lehet, vagy 3-asból, hogyha nagyon feldob. Rangba. Miért? Akkor lehet atomot hozni, de ugye 3-as a 4-es ellen nem igazán fog az időn. Főleg nekünk, mert mondjuk a Tigris 2-t oldalba át is jut. De előre áll, akkor az baj. Szemből nem igazán. Csak szóval tudnánk előről, tudod, belülünk ott. Ja, hát ez jár szóval ugye, mondjuk szóval már lőttem ki Tigris 2 szemből. Mondtad is nekem, hogy úgy mondtad nekem, tudod, hogy ott lőttél be neki. Cső mellett belőttem. Hát csak ott lehet. Ott már vannak ellenségek ott elő. Látom. Szépen itt megállok most itten. Jó, de azért vigyázzam, ott a oldalba ki tudnak az élőni. Elég gyönyörű. Ott már halt is egy ellenség, mondom, baszki. Ott van-e? Ha jól látom, az úgy... Az tankot? Nem az. Ott. Hogy a szikla nem tankja. De olyan, ezt úgy nézek. Azt nem hiszem elgetszik. Fa elé. Ott egy buzi. Faszom. Hol? Oldalba. Ott vagy a házak között oda. Bújkál. Hozok a is egyet inkább, hozom a is egyet. Majd ez így nem jó. A TLMC nem annyira erős, nem már erős a páncézott, simán kilövik. Engem hátból lő panzer. Nem, mit panzer, bazdeg? Ferdinand, érted? Ez mi a faszom? hát, Te akkor így nyilvánvaló. játszunk, bazd meg. Ez a meccs úgy ki fogunk szokni, mint a fene. Jó, az az első meccs szerintem az nem lesz jó. Hát ez biztos, hogy nem. Ebbe szerintem killelni nem igazán kell. De miért dob ilyenekkel a Ebben játék nem össze, kell én sose értettem. Van idegesítő. Nem lehet átütni azokat szinte. Előre semmi esély nincsen ellenük. Csak oldalba. De a Ferdinandot is bazd meg. Azt tudjuk átütni elő. Lője ki a halál. Legfeljebb visszúval szóval át. Még iszú még nincs. Az nem tudom, hogy lesz-e egyáltalán iszú. 152. Azzal még nem jutottam kifarmolni. Kéne kíleljek, mert hogyha nem fog kílelni most a is egyel, akkor bajba leszek. Mert nem fog tudni leéledni, szóval... Nem tudom, hogy csináljam ezt meg. Hogy oldalba kéne következni. Ott egy puma. Ott egy puma. Az nagyon nem jó. És jön felém. Milyen puma? Hol? Puma. Hát a német kis... Tudom, de hol láttad? Itt velem szembe egyik utcában volt. Merre ment? C fele? Nem, az elfutott, elmenekült.
Agyad az elmenekült. Hú, hallod. Talán nagyon vannak. Fogják vissza a C-t, és látom. Egy csapattársunk. Itt voltunk. Ja, kilőtték a kumát. Hát geci! Ferdinánd, úgy tudtam volna lelőni, hiába néztem volna rá. Hát előről Hol volt. van? Ott van, most jön ki. Látod? Hát mögül. Nem látom. Ahol megölt engemet, ott jött ki, ott bujkál. Spectatorek, hát ez egy szar meccs. Akkor is hiába nem vettem észre, de akkor is tudtam volna átütni, hogyha észrevettem volna. Hát előről volt nekem, hát ezt nem bírtam Kb. volna merre átütni. ölt meg? Hát a ház mögül kibújt. Vagyis én mentem ki elé. Mert nem láttam, azt hittem, nem számítottam, hogy ott van. De amúgy sem tudtam volna kilőni. Mert nem oldalazva volt tőlem egyáltalán. Na úgy, akkor én megyek oldal. Ott a Ferdinánd. Aha. Azt szerintem az meglátott. Ugye, itt vagyok. Pattantál mi? Nem... Igen, meg ő is. Az hogy pattantál? Nem tudom, nyilván gyorsabban, csak nyilván. Kurva anyád, te egy színén az. A rák ugye ne. Van még tankod? Igen, T-34. Kilőtték a Ferdinándot. Egy assziszt, érted? Az is Ferdinánd. Rákért dob 4-es rangba, vazdeg. Négyesek ellen nem érünk sokat. Egy jó meccsünk volt csak a négyesek ellen, amikor pont oldalazva voltunk tőlünk. Kurva anyád, ennek a gépnek, vazdeg. El. Ezt látod, Kori? Nálam látszik, hogy így ugrál a tankod. Egy kicsit. Mert szar a gép és bugolod, bazzék. Hagyjad már 10 FPS ember. Azt a kurva. Még egy PS1-en jobban elfut a War Thunder, mint ezen a gép. Én Berlinen akarnék együtt játszani, de azt nem dobja be olyan sokszor a dobban. Nekem Berlint én azt szeretem. Hát azon is tudok azért kívülni. Attól függ, hogy ára szeretek amúgy azon a pályán menni. Én ezt a pályát nagyon szeretem. Mondjuk az A pontja az jó oda támadni mondjuk Berlinen. Ott azért sokat szoktam kérelni. Melletted, Gabi! Melletted! Melletted! De Kori, amúgy azt jól lenne tudósítani, hogy ha melyik oldalból jó. Én meg jobbra kezdtem el fordulni. Ja. Inkább mondtam azt, hogy bal. De hogyha melletted van egy tank valamilyen valakinek, akkor szóljuk, hogy melyik oldalt. Én szerintem az egy Tiger 2 volt ránézésre. Amikor az egy Panther volt, vagy egy Tiger, nem tudom. Nem, az egy amerikai szar. Amerikai volt? Akkor simán kilőtted volna.
Azt kellett volna mondod, hogy baloldal, mert hogyha azt mondod, hogy jó, ezért melletted, az nem nagyon fog az, hogy merre legyen, mert Mindig van elég bármelyik védelmed. oldalt lett. Nem, a második meccs nem lesz ilyen négyesek ellen, mert megbaszódok. A tankot tudni nem fogsz ezzel kilőni. Legfeljebb oldalból, bár ebbe a BR-be rangba. Kezdjük ott, hogy ez a BTR, ez még 2-es rangú. Ja, hát akkor meg végképp. Látom, nincs itt senki, szerintem. Hoppa, aztán nem egy Yak Tiger. Vagy mi a faszom az? Dehogy nem. Az az ám. Kibombáztak. Mhm. Egyből küldik a tüzérséget nézni. Várjál. Ki is kaptok bére egyet. És egyből küldték a tüzérséget, azt nem élentünk. Hát, hogyha a terébe talál, vagy már egy dobban, az már baj. Inkább ide jövök. Pontot már akarom foglalni, ne legyen plusz XP. Ne. Nem szabad. Jó, Buzi vagy. be tudtad foglalni. Jó, az alapfoglalás jól van. Dögöljetek! Rák meg ezt! Jakti! Gyönyörű vagy. Yak Tiger volt. Igen, meg egy PZ. J-Panzer. Jézusom. J-PZ. Jó, hogy nem is gyönyörű nyerünk volt, ezek nagyon ellen, jó. hát hagyjuk. Ja. Jó, én kilépek. Panther, várjál. Panther, Jaktiger, JPZ. Hát, 3 véd kis légvédelem, nem mindegy. Én is gyors megvárom. Hú, ez Igen, olyan úgyis végül. Miért dob ilyeneket? Hát ez nem átütni segítszik. Ódalba csak. Amikor Yak Tiger csak ódalba se tudnánk szerintem. Négyen itt vannak cím, bazé. Hát 54 vannak cím, geci. Az igen, én már kiléptem a meccsből. Az van. Én a hullámon keresztül nézem, itt vannak 5-en. Lép már ki a Ide ne meccsből. jöjjön senki. A vége a meccsnek. Ja. Akkor lépték már, alig volt csík meg ilyenek. Vesztettünk. Legyen ez most neki. Jó lesz az. Befejezi. Na. Én már rediztem addig. Jó, most vissza utána megyünk. Ami normális pálya is legyen, remélem. Nekem a normális pálya, ha én tőlem azt kérjük, hogy normális pálya, nálam azt kell érteni, hogy lehet. Ja, az a kedvenced? Aha. Még van egy pályám, amilyen
háborús, az is hasonlít ilyen Berlin. Az is olyan feeling, mint a Berlin. Az is, azt is szeretem. Nagyon. Nem tudom, Meg a Stalingrádot is szereted, nem? Azt lövöldözni. Mi? Stalingrádot is szereted. Azt én is. Na, Napos város. Nem rossz pálya. Nem a legrosszabb, de nem is a legjobb. Itt melyik pontra menjünk? B. B. B meg A, az nem tudom, nekem nem. Azért C módon mindig kevesen mennek. Ó, nincs atom. nem jó. Nincsen atom, azt tudod mit jelent? Ó, hát saját BR. Vagy hát nem tudom, lehet, hogy egy-két, hát nem, 4 is az mondjuk nem lesz elleni, mert ezért akkor lenne atom ugye. Hát akkor saját BR. Frank. Nem is baj, akkor én már Tiger Hogy te egyeket, hol ilyesmiket. Hát itt. Azt mondtad B-re menjünk. Ah, a C, te! B-t értettem én, hogy C-t mondtál. C-t mondtam, mindegy, ott megkerülöd a házat, azt akkor gyere. Én B-t értettem. Talán C-t mondtam. Azt mondtam, hogy A meg B az nem, igen, tetszik nekem, azt a C-t mondtam ugye elején. Na mindegy akkor. Akkor menjek oda. Hát az jó átment a kocsin. Ott hagytam a kocsinak a ajtóját, meg izé. Az igen. Várjál most. Én rámegyek egyből eltörik. Egy szétróbbal. Ugyanez, én is egyel vagyok. Most én is azzal jöttem. Menj fel! Na, azért. Hoppá! Hoppá, itt valaki meghalt, nem is figyel. Aha, akkor itt lesz valaki. Ja, oldalba támad. Én nézek oldalra is. Társunkat leszették. Itt rálátok a pontra. Nézek ide ki oldalra. Valaki ott van előtte. Na, ki lőtte? Ott van-e? Bazd meg! Nem láttam, hogy van a tank. Már tudom. Az mi a gyász? Nem tudom. Az német csodagép, az is prémium, amúgy nem tudom tőle. Hiszem 3-asban van ilyen nagy fejvízi. Bement. Visszament. Nincs voltam. A kurva anyádat! Nézzél már fel! A német geci csicska De anyádat, a büdös faszom rák, ember, nem hiszem el, geci. Prémium anyádban együtt te faszokó rák. De nem nézne fel ez a Rohadt szar. Az. Geci. Abbannak, fú, ezek a szovjeteknek, hát nincsen rendes felnézetes tankjuk. Kurva anyádat, te. Nem tudok Prémium felnézni. geci. Tényleg prémium geci volt amúgy. Tudom melyik, azt már teszteltem hát. Rákos geci azért. Kurva anyád. Itt manőver, a kurva. Ja, Isten. Rohadék gecik. Oda kempelnek. Szök prémiummal geci az. Noob geci, prémium. Könnyű. Inkább venne bazdeg arancsast, azt abból pénzgeci, de ezért nem, mert tankra. Értem, a plusz szorzoltad, hogy mi a faszomat XP-re, meg ilyenek valamelyik, nem tudom. De, na. Nekem is a KV1 Oh. Zisen, nem a S-en,
Van egy ilyen talizmán, amiért azt hiszem több XP-t Ott, kap. nem látok rá, basszus. Ott van, látom a tetét. Na engem fog, Geci. figyeld, engem. Mondom, engem akar. Érted, már célzott rám a kurva anyádon. Téged akart ennyire? Nyilván, a sniper. Fasztukon kész. Jó. Halt. Panther D jött oldalból, igen. Mi lehetnek ennyire csicskák? Kempelnek. Már gyengébb tankra mennek. Most nem az, hogy gyengébb, csak páncélzatban nem a legerősebb. Gec, de éreztem. Annyira éreztem. Honnan? Hátad mögött. Ez a fasz. Ó, mennyi M4 geci van hátad mögött, he. Egy kilőtt is engemet. Rám is lőnek. Melyiket? Iszú. Mondom asszút. És még ide dobnak egy geci bombát, érted? Jó? Halt egy véka. Nem tudok mozogni, ide basztok egy bombát. M4 geci meg ott van oldalt. Hát geci, jól lőd le a vezetőmet, maga lövészemet dobozik. Nincs elég problémám, geci. Rám dob egy bombáj, meg kibombázom egy luxus. Szóval bazdé. Normális. De mi a fasz? És nem tudom mozgatni a izémet? Ez egy büdös bűság. És még oldal hátból is, érted? Oldalról, geci. Megyek már én is. Kurva anyátodat. És még hátból is lő valaki, mert nincsen jó dolog azért. Hát ezt túlélem. Jó van, tigris geci. Azt mondod kiszakadt rá. Az. Oldalból, de ügyes, hogyha rokkadjám. Elevaszni mozogni nem tudtam. Mert fasztok, hogy kibombáz. Rám dug egy bomba. Akkor vigyázz, ott van tigris, emlé mi fasz. Jaj, nem áll. Akkor inkább nem megyek itt fel a lépcsőn. Nem, a M4-eket kiszedték, a társainkat, van még egy tigris a úton. Ott kint ezen a nagy főúton, ezen, ami átvisz egész város. Oké. Megpróbálom így, hogy kilőni azt a szart. A másik spawnunkat meg már kempelik, nézd meg. De hogy az úton? Jó, nem arra van. Oké, akkor erre lehet. És érted, mi a repülővel bazd T-34-et, de ügyes van, rohadjál meg. Sok sikert, lánctalpon teszed, a többit meg nem. Én már szerintem kilőtték a tigrist is, már nem látom. Nem. Az biztos, hogy nem. Tudom, hol van, kempel a utca, egész végig ott kempel. De én már nem lőtt rám. Nem volt arra, azt nem lőtték ki. Nem lőtt rám. De nem abban a utcában, Kori. Valaki ott volt. Gyere ide. Jó. Megvan? Jó. Nem az a tigris volt. Volt rajta bokor az elején? Nem volt. Az ilyen C felől volt ez a tigris. A C... Nem volt bokor a elején, Kori. A C-nél volt ez a tigris. De elején volt bokor. Nem, de nem már geci, hát nem lehet ezzel rendesen lőni se geci. Nem lehet normálisan se ráfordulni geci, mert... Mondtam, Kori, tudtam. Azért kérdeztem, hogy van-e bokor rajta. Volt-e? Ezen nem volt. Ezért kérdeztem. Több tigris van itt, Gabi. Több tigris van.
Azért kérdeztem, hogy van-e rajta bokor? Azon nem volt. Lehet, hogy azon volt, amit kilőttem, nem figyeltem. Igen, azaz. De honnan tudja, hogy ott vagyok, geci? Bokron keresztül bazd meg átlő, érted? Honnan tudja, hogy ott vagyok? A büdös kurva anyádat, te! Geci, csocsi, nyomoré. Repülőgeci kilőttem, nem hiszem el, faszom. De érted? De várja. De honnan a faszomból tudja, hogy én ott vagyok? Bokron keresztül lőtt ki Kori. Az ilyen, azt én nem tudom, Bokron honnan keresztül. tudta. Élsz még? Rád egy másik repülő. Jó, akkor kurva anyádot, igen, FV geci az. Német geci repül az. Ügyes rák, igen. Most már végre lesz legalább egy meg, szóval sem, már még várom most már ezt egy kicsit Mégis síkot. az meg bokron keresztül, kilő geci. Na, már kettőt kiéleltem. Kaptam egy 1082-t járműfejlesztésre legalább. Készen állok. Fú, Legszarabb körök, geci. hát Főleg ez úgy, hogy FV is van, bazd meg. Erre jobbak a pályák, amúgy ez egy geci szar pálya. tudom. Nem áll. A faszom szar. Leszorom, én megyek célra, én itt nem fogok bemenni bérre, meg minden faszom, meg geci fák közé kilőnek, csak a random ember. Inkább én sem mennék oda. Menjen a rák bére vagy ára. Menjen a rák oda. Biztos mondom. Random helyekről kilőnek ember. Úgyhogy nem is tudod, hogy hol. Fú, mire ez elfordulok ezzel. Van egy tog. AR-44. A tog Igen. a tog az AR-40, de ezek nem 4-es rang? Nem, ezek 3-asok. Tog az, azt nem tudom, hogy azt ki lehet fejleszteni, vagy az prémium. Mi van? A tog az nem kell fejleszthető tank, azt egy evente megint azt érezni. Prémium? Vagy nem tudom, hogy prémium, vagy nem tudom. Szerintem az prémium. Amúgy az... Úgy tudom, amerikai... Brit. Angol, az, azt akartam mondani, angol. De már tüzérségeznek oda, még ott sincs senki, de már tüzérségeznek el. Luk geci befigyelem, úgy hagyja. Tüzérségezzek úgy, hogy nincs ott senki. Akkor tüzérségezzenek be azért, miután foglalja valaki a pontot ember. Nem akkor kell, amikor még nincs ott senki. Tudom. Most nem, Kori? Ezzel nem megy sokra. Hát ezzel nem. Na, szóval valaki lehet is ott a véni, mert Ez foglalják. semmire nem fog menni. Főleg úgy, hogy lehet látni bazzak, hogy foglalják a pontot, akkor meg minek tudom, úgyhogy senki nem foglalja. Majd mindjárt neki belemegy valaki az izébe, lássák, hogy ott a füst, akkor mi megszívjuk. Egy búzi valahol itt van. Ott. Ha? Ott a ház mögött valamerre. Nem merek felmenni. Ki fog lőni? Szerintem ki fog lőni. Én felmerek, mert én még T-34 ezek. Hova tűnt az a geci? Ott van! De és engemet lőget! A kurva anyádat, te faszopó! Hol
Ház mögött PT-76, geci. Na. No, hosszú. Hosszú. PT, geci az. Te a szovjet, bazd meg. Mi a rákot keresünk egy szovjet, geci? Adjuk már, geci. Micsoda, ellenünk szovjet? Az nem szovjet akkor. PT-76B, a szovjet. De ilyen van a svédeknél. Ja. Akkor már más. Akkor svéd, geci. Megvan. Hát jó. Megkerültem T-34-je. De érted? Hogy a gecibe egy hitel? Az otthon kell, hogy nem olyan, hogy egy hitel. Most lehet, hogy olyan helyen lőtt meg. Végül is, de... Kigergeci. De fenn kempel a dombon. Kori. Igen, Megkaptam az zónafoglalást úgy, hogy kilőtt a tigris. tényleg. Megkaptam a zónafoglalást. Oh, nice. Szép. És tényleg megkaptam a zónafoglalást azért, mert úgy mutatja. Akkor az nem csak ilyen kamu volt. De a PT-t te meg se lőtted? Egyszer se lőtted meg a PT-t? Nem, egyből lelőtt. Hát tudta, hol jövök az a buzi geci. Meg akartam volna kerülni, de Nem kaptál rá a sziktot. nem. Belé se lőttem abba a gecibe. Én lőttem egyet random, melyzi ott volt a fejénél, elment addig és pont mellé lőttem. Csak már, mikor én ott voltam, Ott van, nekem jött, Anyámdott hátra te. nekem jött, a tollatva nekem jött, és utána meg már feladtam egy. De nem is az lőtt ki, akit én észrevettem, hanem egy másik fasz valahonnan. Honnan? Amúgy a tugunk meghalt, sokáig tartott. B-fele voltam most. De melyik oldalról lőttek? Melyik oldalról? Bal. A. Bal. Ja, bal. De lehet már elment onnan. Már úgy mozgott az a akkor B. geci. Hát nem, B-n vannak ezek a nyomorultak. Hát lehet, hogy oda ment B az a fasz, aki lelőtt. Itt néztél, hol van az a tank? Segítsél, azt lelőm. Ja, ott a hullád, ja, akkor B felé néztél. A B felé van az a tank is. Meg a sörben Azt hittem, ellövök ott valakit. Az egy olasz tank. Én megfejlesztem az olaszokat. Előjön. Vagy ő engem, mindegy. Ma itt vigyázzunk, mert itt tudja, hogy kempelnek ezek a gecik. Ja, várjál, ott Kori, állj meg. Nagyon, de most azonnal állj meg. Kimegyek. Ott volt egy tank, basszus, de lelő egy repülő, bazd meg! Ugye? Mert az át tud ütni. Panter. De Gabi lelőtt egy repülő. Ugyebár ez a PT-et volt, ott simán kilő egy repülő is, az a baj. Rohadjon meg, ott van az a faszopó rákos, keci repülős anyját, hogy... Egy panter halt. Hagyjuk inkább, csicskaság az egész repülő az. Ott van, vigyázz. Jött a Panther oldalba. Vagy előtted van. Oké. Körbe vagyok véve. Kurva jók vagyunk, hogy a lövészemet lövöd el, te büdös csicska buzi. A rák vigyen el. Honnan lő? A domb alatt. Tehát a B, ott volt ez előtted. Ott volt. Igen, ott volt előtted. De kilőtte a lövészemet, tényleg azt, hogy el sem tudtam volna lőni. Ja. Hát igen, ott volt pedig. Van még szum. Jó. Én akartam teljesen. Milyen robbanások lennek itt? Például úgy, hogy itt már nem tudsz. De egyfolytában csak bombáznak, mert csak arra képesek, érted? Nem tudnak mást. Kilőnek egyet, azt egyből bombázóval. Mert csak azt tudják ezek is. Csak a bombázók. Engem is repülővel lőttek ki. Engem nem tanköttem, mert bizony repülő szétdarált felülről. Mert tudod, a PT simán átüti. De ezek buzik, Kori. Mondom, egy tankot kilőnek, és bombázás. Csak az érted. Ott is el. De összes ellenség csak bombázik szinte. Mennyi bombázó van itt el?
kurva sok. Ott van lent! Látod? Aha. Szép. Szia! Milyen nincs, nem ütöttél át, buzika? Szemes szemért. Ütötte át, lepattant oldalövése. Igen. Hát mondjuk mentés úgy lehet, hogy úgy lepattant, mert nehéz úgy kilőni egy tankot, hogy megy előre. Ez mi a fasz? Meglököttem. Semminek nem ütött át. Hővélet, kikapcsoltam a motót. De akkor úgy mozogtam. Vágolok, haló. Tizenegy FPS, 14. De rossz az internet kapcsolat, mert egyszer nem megy hát, meg ilyenek. Ez a pálya nem szokott dugó. Na. Kurva anyára stuggeci. Onnan a dombról. Most látom, hogy ott megy. Csicska rá. Kávé egy. Hát mondjuk az már nem annyira jó. Van még egy BTR-em. Mondjuk a stugot simán kilőni kávé egye. Ez simán. De ő is engem az akar. A stug az nem kettes Szinte rang? én a T34-et a kávé egy helyére rakom. Csak azért, mert ez már szar. De Itt már nem ér semmit ezen a rangom. Kettes rangban jó csak a kávé egy. A saját rangjába. ez nem kettes rang. Tudom, hármas, de nem annyi BR, mint ha is egy tudod. És ott nem akarják megölni. Ahogy az oldalból kilő valahol én időpetyet leszek. Ha onnan máson tudnak kilőni. Adtak egy tankot. Ott van. Megtaláltam. Kilőtted? Hoppá. Igen, de ráfordult, mert buzik. Nem tudod átadni mi? Nem tudom, a kurva anyádat, ti büdös geci csicska. Panther geci. Passzomat kiszopott a gyász. Van még tankod? Beteg légvédelemmel egy balok repülő geci. Van még tankod? BTR-re tudok már csak gyönni. Kávegyés tudnék, mert van tartalékom, csak nincs elég pontom. Ez elődök. Ó, dalba repülő. Nyilván. Eltalálni meg luxus ugyebár. Hát 2 pilótát adsz engem kívül. Egy álló tankot. A tankkocsit azeg eltalálni luxusnak. De nem képes rá menni. Ja, ügyes vagy a kurva anyádat. Ó, dalba van az a Panther, úgy látom Panther. Hogyne? Ja, de ügyes vagy, rohadjál meg légvédelemmel egy Panther, bazd meg. Nagyon ügyes vagy, a kurva anyádat, te faszikó geci, nyomorék te. Nem basszák, ez se rendesen ott van, bazd. Rá kell visz most már, bazd. Kiléptem a csatából. Kíváncsi vagyok, mennyit kapok. Hát de Mennyit most ne kapok? várjuk már meg a csatát. Nagyon sok ponton van, Kori. 1751. 3 kill, 2 assist, 1 szunna, és 5 halál. Hát nekem ez egy szalmeccs volt. Egyet kilelti. Hát ez semmi. Hát, nem tudom, mert most mire gyűjtesz? T44. Ó, ennek mindjárt vége, mind a 3 pont a miénk. De lépj már ki onnan, mert... Na. Én kíváncsi vagyok arról, mennyit. Nem tudom, addig mennyi egy kötve, nem tudom.
kíváncsi leszek-e. Mondjuk a Mindegy. csata is elvízni, mert Szerintem a videó most már annyi lett. Szerintem mert már késő van alapból. te tudod, Mindegy, ez a videó egy volna, sziasztok. Gabi, te is köszönjel. mit lát. Oké. Na.